Na sziasztok! Képzeljétek el, hogy az elmúlt hétvégi esküvőről kaptam egy levelet az ifjú feleségtől. Gondoltam, felolvasom. Szia! Ne haragudj, hogy csak most írok. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy ott voltál velünk és segítettél. Egyszerűbbé tetted a nagy napunkat. Remélem, neked sem volt nagyon munka ez a nap. Várjuk a képeket. Örülök neki, hogy jól érezted magad, mindenkinek nagyon szimpatikus voltál, sokan azt hitték, hogy családtag vagy barát vagy. Szuper fotós vagy. Írunk majd értékelést is mindenképp. Nagyon-nagyon jól esett ez a levél. Nagyon szeretek ilyen leveleket kapni az esküvőkről. És tényleg én próbálok az esküvőkön úgy viselkedni, mintha arra pár órára egy barát, egy haver lennék, nem csak szigorúan egy fotós. Szeretek mókázni, és